A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Egy újabb világsztár van itt közöttünk, aki hozta a kis autóját magával, nem más, mint Lius Ajoni Sándor, aki hát testvérével meg egy-két versenyzővel együtt felrakta Magyarországot gyakorlatilag azért a téli sportoknak a térképére, felhelyezte. Igen, sikerült elég jól, de hát itt most azért nem korcsolyázni kell, hanem ide egy autót hoztál, és meg kell várni, hogy a fiúk mit fognak vele művelni. Milyen autóval jársz, kicsit mutasd be nekünk, és hogy miért ezt választottad? Igen, egy Cupra Atekám van, ez a harmadik autóm, amit a Seattól vagy a Cuprától kapok. Ugye akkor azt hiszem 3 éve kaptam meg az elsőt, akkor ez egy 1.4-es Seat Leon kombi volt. Manuális volt, elgurulgattam vele, nagyon jó érzés volt, első szponzorautóval be voltam izgulva, nagyon mindenhol azzal mentem. Aztán második évre, pont az olimpia után lett volna az autóváltás, és én mondtam, hogy szeretnék egy Cuprát kérni, és mondták, hogy jó, hát egy olimpiai éremmel kell hazajönni. Te sem voltál egyszerű, de a válasz sem. De semmi nyomás, és úgy küldtek, úgy mentünk ki, hogy ez is ott van a pakliban, hogy ha egy éremmel jövünk haza, akkor beülhetek egy Cuprába, ami egy nagyon nagy álmom volt, és hát ilyen a legfényesebbet hoztuk el akkor. És utána rá, igen, mondom. És már onnan hívtad a Seatot, hogy figyelj, adjátok már a szürke, ennyit mondok, szürke. Nem kell sokat gondolkozni, 20-as kerék legyen rajta. Igen, és akkor megkaptam egy ilyen fehér-narancssárga kerekekkel, nagyon baba volt, nagyon tetszett, és imádtam. Aztán egy idő után a nehezebb edzések után, amikor be kellett ülni, akkor egy kicsit alacsonyan volt, és elég nehéz volt kibeszállni izomlázas lábakkal, úgyhogy kijött ez a Cupra Ateca, ugye már csak a Cupra saját brand lett, egy albrand, vagy egy luxusabb, egy sportosabb brand lett, egy szétvált a Seattól, és akkor jött ez a Cupra Ateca, ez volt az első, és én azonnal rácsaptam az asztalra, és én azt mondtam, hogy nem kérek egyet, azt mondom, hogy szeretnék kapni egyet. Széltél, hogy azt mondják, hogy kell egy világbajnoki érem is gyorsan. És ugye nagyon gyorsan korcsázok a jégen ahhoz, hogy könnyebb legyen a döntés, hogy miért is van nekünk ez a Cupra, de azóta nagyon szeretem, hogy egy 2 literes 300 lóerős terepjáró, és azóta nagyon szeretem, nagyon könnyű kiszállni izomlázas lábakkal, úgyhogy akinek nagyon izomlázas szokott lenni a lába, annak nagyon ajánlom. Azért a nézők között nem gyakori szerintem. És én nagyon szeretem, tehát hogy mindenhova. És mi a jövőkép? Mi az, amiben még szeretnél beleülni? Januárban volt ugye Debrecenben az Európa-bajnokságunk, ami nagyon sikeres volt, mint a tavalyi évhez képest is. Ugye öcsémmel sikerült 1-2-ben megszereznünk az összetettet, és nagyon sok aranyérmet nyernünk, és szerencsére ott voltak a Seat képviselő és a vezérigazgató, mindenki ott volt, és mondták, hogy októberben jön ki a Formentor, és a fiúknak már ide le van készítve a kulcs, úgyhogy reméljük, hogy a vírus ez nem akadályozta meg, és nem bonyolít ebbe bele, és reméljük, hogy októberben megkapjuk öcsémmel mind a ketten az egyen Formentorunkat. Az mondjuk jól fog kinézni. Csabi, főleg az egyen. Ketten kapnak egyet. Igen, az egy csúsztatás. Mi így gondoltuk. Csabi, mentünk már itt ilyen autóval, csak akkor nem volt rajta jó gumi, főleg úgy, hogy téli. Mit vársz most tőle, hiszen azért a Seatok viszonylag jó időket mennek itt nálunk. Az nagyon jó ment téli gumival, az igazság. Ahhoz képest elég kemény volt a futóműve, hogy egy emelt SUV-ról van szó, vagy SAV, vagy nem tudom, ez éppen melyik hova kategorizálják, de ez nagyon jól ment szerintem, és téli gumival szerintem meghökkentően jó időt ment, nekem az rémlik. Úgyhogy én abba bízom, hogy ezzel a gumival ilyen szép dizájnnal meg aztán hasítani fog. Hát szerencsére nem koptattam meg őket nagyon, úgyhogy szerintem jók lesznek. Most belerakják a srácok a kilométert, fölviszik az átlagfogyasztást. János játsszuk is lesz szerintem, hogy ki kezd, és akkor ezt Csabán kell dönteni. Megyek én. Menjél te elsőnek, jó? Te emlékszel milyen nagyságrend, János? Hát annyira nem. De biztos, hogy 50 körül innen. És biztos, hogy be kell majd menjen 50 alá, mert... Szólj, ha látod valahol. Egy 50,8-okat teszteltek.
Ja, majdnem Cupra Ateca, ott látom, 166. Az, 50-0-85, de hát az szerintem az 2 másodperccel minimum gyorsabb lesz. Hát, Néztünk már ilyen térigumi különbséget, és egy komoly lóerős autónál azért 2-3 másodpercet számít. És tudod, utána, ha nem megy elég jót, visszaviszi egyből. Azonnal kérem a Formentot, ez nem elég gyors az a kicsi. Már 310 lóerő lesz. Hát az nagyon fog hiányozni, az a 10. Érezni is fogod, mert aztán kell is hozzá. Hát tudod, jobb érzés elmondani. A tudat. 310. Nem? Hogy 310, nem csak 300. De szépen halad egyébként, nagyon. Szoktuk kérdezni, hogy milyen nézd a saját autódat. Ja, de te nem izgulsz, tisztán látom, hogy nem izgulsz. Egyáltalán nem, csak az eredményt Milyen várod. saját autómat, ott vannak a szátosok. Nagyon baba. Nagyon. Nagy dög. Igen. Szóval hogy berohan oda a nagy dög? Na, az átment padlóval. Igen, és a 106. 16? 106. Ez baj lenne, többen menne, mint a Porsche, vagy? Nem, nekem tetszene. Igen. Egyenesbe halad. Nagyon, nagyon szépen. Nem tudom, azt hallottam, hogy néztem ilyen videókat, orba szájba, miért megkaptam, mindent megnéztem, és drag race-elték ezzel a Leonnal, és megverte a Leont a dragbe. Egész jól lehetett a kanyar közepétől kigyorsítani egyébként. Nem, mindjárt meghalljuk, hogy mi a szituáció. Az idő 48. Nem, én már látom. Igen? Csak mi meghalljuk, mit bemondják. Első kör 49.328, összidő 1.33, 2.31. Ami azt jelenti, hogy 7 tizeddel gyorsabb, mint a téli gumi, tehát ebből kell legyen még valahol, mert ez kevés különbség a két gumi között. Vagy az volt meglepően jó. Igen. Mondjuk az hűvösben volt annak. Igen. Ilyenkor már nagyon-nagyon meleg van. Mi volt ez a flakon itt az úton? Flakon? Itt Milyen volt a kanyar közepén belül egy üveg. Igen? Azt nem néztük. Nem láttuk. 7 tizedet javítottál a téli gumihoz képest, tehát 49.300, ami nekem javításban egy kicsit kevésnek tűnik. Ha megnézem azt, hogy a BFR-es Megane R-es megverte, és a Kia Stinger GT-vel van egy szinten, Hát azért az nem rossz. az meg az eredmény maga nem olyan rossz, így van. Tehát ezért próbáltam mondani hozzá, hogy Abszolút visszajöttek az emlékek, kemény a futóműve, még a szűkebb kanyarokban néha kicsit így arrébb is pattog, de igazánból nagyon jó viselkedik, és a második körben emlékszem, a másik autóval is, a téli gumival így végig csúszott a 4 kerékkel, ebben jobb a tapadás, de ebben meg néha kicsit így arrébb ugrik. A hátsó tenge is képes rá, de semmi alattomosság, tehát abszolút rendben van. Nem volt ez olyan rossz szerintem, értem ez alatt, hogy a körbe, hát 7 tizedet. Mindjárt meglátjuk. Most megköszönjük Sándornak a részvételt, és kicseréljük mindjárt ilyen világis top trükkel az öccsére, és ő meg megnézheti azt, hogy János, hogy milyen. Na és már is itt van az öcs, akinek szintén ugyanúgy köszönjük, hogy felhelyezte Magyarországot a téli sportok térképére, meg az olimpiai érmek térképére. Mesélj egy kicsit neked milyen kötődésed, nagyon menő a gyűrű, Köszönöm szépen. Milyen kötődésed van az autózáshoz, és te mivel jársz? Mert tudjuk, hogy ez Bratyóé, de azért te is egy ilyen márkával jársz. Hát ugye nem olyan rég kaptam meg én is az első Cuprámat, igazából tavaly volt rá lehetőség, hogy beüljek az én Cuprámba, az egy Leon Cupra, egy limitált kiadású R Cupra, úgyhogy az én autóm egy kicsivel másabb, kicsivel könnyebb, kicsivel most, hogy ugye nincs itt tesó, besugom ugye közétek, hogy szerintem egy kicsit vagányabb az enyém. Ez a legjobb szó. Figyelj, ő mondta, hogy szereti, ha magasabb, nem kell olyan mélyre ülni, mert az már nem Azt mondta, hogy fáradt szombokkal szeret magasra ülni. Hát az enyém meg szerintem egy kicsit... korában már. Persze, ráfér szerintem ugye a kényelem, de az enyémben benne van ez a kis vagányság, hisz vannak hozzá olyan karbonspoilerek, és kicsit meg van könnyítve az egész. Úgyhogy nagyon kényelmes ez az egész, és én nagyon szeretem. Meg mindkettőtökről az süt le, hogy imádjátok az autózást, és ez nekem annyira tetszik, és hallottuk, hogy hát van valami jövőkép az idei évre, hogy valami változás lesz az autóban.
Igen, nyilván a sport miatt nagyon közel áll hozzánk, hisz mi is szeretünk száguldani égen. Nyilván az utakon azért betartjuk a szabályokat, figyelünk a kresszre és mindenre, az épségre, úgyhogy ott az utakon azért annyira nem túljuk tőle ezt az egészet. Elvileg, hogyha minden jól alakul, akkor nem sokára meg fogjuk kapni mi is az új Cupra Formentorokat, amik ugye mostantól ettől az évtől lesz elérhető. Ugye a Cupra már első gyártású saját Cupra autója lesz, és ugye ez lesz az első ilyen autó, amit így piacra fognak kidobni. Nagyon menő. Csabi, még akartál a körrel kapcsolatban mondani valamit? Igen, két dolog, ami lehet, hogy egy picit hátráltatott, hogy én S-be mentem a váltóba, de sokszor felváltott olyan helyen, ahol nem kellett volna, és utána egy picit gondolkozott, lehet, hogy abba kéne valamit csinálni, mert lehet, hogy azzal vesztettem egy pici időt. Egyébként visszatérve, hogy szoktam télen ilyen befagyott tavakon jégen autózni, tehát szerintem egyszer, ha majd lesz időtök, a kettőt kombinálni kéne, mert az aztán hiper-szuper poén. Csinálunk majd egy ilyet. Figyelj, annál nagyobb poén szerintem kevés van, az az igazság. Csak főleg, mikor ő korcsolyával megkerülni közben, te a kocsival csúszkálsz. Én nem fogok fázni. Csabi, meg azért a Korcsolya Szövetségen kíváncsi lennék, mikor eljárnánk egy ilyen ötlettel, hogy versenyszezonban játszunk már egy ilyet. Szerintem benne lennének egy. Elengednek? Tudnák, hogy megnyerjük az egészet. Ja, egy jó sportónak kell az önbizalom. Igen. Jani, nézzük meg akkor, mit tudsz kihozni belőle. Igen, szépen elindul nagyon. Az, hogy tényleg egy SUV-ban rajtprogram van, hova fejlődik már. De nagyon jól elindult. Tehát nagyon. Meg nagyon jól is mozog? Kevés ilyen kemény futóműves ilyen SUV van, általában lágyabb. Érezted benne, amikor egy kicsit... Ugrál így darabosan, arrébb pattog, vagy mire gondoltál? Hát amikor így elindulsz egy kicsit így... Igen, hátra billen, abszolút. Jó, basz. Sikánféktál az viszonylag jól sikerült. Igen? Aha, hát azt hallhattuk messziről is. Pont az előbb mondtam itt kamerán kívül, hogy lehet, hogy én itt embernék azért így ennyire menni. A fiúkban azért van egy pár. Persze, a tapasztalat azért ez megvan. Hidd meg, mi meg jégen lennénk. Igen, mi meg ott lennénk óriás bajba, igen. Nem autóval, de mondjuk így korcsolyával a lábon, persze, én marhára nem vagyok jó. 104, te 106-tal mentél. Azt is látok. Olyan különbségeket tudok bemondani, hogy nem is értitek. Oda csaptunk. Olyan interaktív vagyok, mint egyszer. Ott az egyenesben nagyon eljön. Az a 300-ból az érezhető rajta. Egyébként, Bézi, ha neked lennék, én egy ilyenbe próbálnék belecsüccsenni. Magas is nem tudok... Ja, nem tudsz fölmászni. Nem, fölmászni simán föl tudod, mi a baj vele? Hogy a pakolás ahhoz, hogy lenyúljak a székért, és onnan fölemeljem. Az van túl mélyen. Az van túl mélyen, mert egyébként Szenik meg bármi lenne, nekem is Espace, a Renault-nál bármi. Csak mélyen van sajnos, az a nehézség vele. Na halljuk, hogy tudod-e valamit javítani? Első kör 49.202, Másfél összidő tized. 1.33.220. Na, akkor még megvert a Stinger GT-t, egy 2 literes turbo Insigniát, meg a Mazda 6 MPS-t, és egyébként egy GC8-as STI mögött, meg egy CLS AMG mögött van, és 49.200. Az már teljesen jó. Van. Igen. Az már teljesen jó. De a tiéd még gyorsabb lenne, nem? Én szerintem igen egyébként, mert kicsit lejjebb van, kicsit... Alacsonyabb súlypont, de majd az új autókat elhozod. Hát azt mindenképpen. 49.202, úgyhogy még több mint másfél tizedet tudtál javítani, és ez jó autók, mert ilyen Mazda 6 MPS, Kia Stinger GT, meg Insignia 2 liter turbo, amit még maga mögé utasított. Ez már nem tűnik annyira rossznak azért 49 eleje. Kicsit ortolós volt, szerintem már úgy kicsit meleg az eleje, lehet, hogy nyomással kicsit lehetett meg volna még variálni. De úgy tök jó. Tényleg az furcsa, hogy annyira feszes, kemény, egy csomó helyen így pattog már. Főleg a sikánban mind a kétszer nem akart megállni, mert ott elpattog.
azt nem lehet elég jó tempóval így megcsinálni, de amúgy nagyon jó kicsi ez. A rajtot néztük még, hogy csodálatos, hogy rajtprogram és hogy elindul. Igen, nagyon szépen elrúgja magát, meg jó ereje van, meg úgy végig jó ereje van, tehát nem az van, hogy neked nem váltott föl, akkor kézzel mentél? Mindig felváltott és mindig visszahúztam a kanyar közepén. Tehát azért dolgoztál. Tehát én egyfolytában elmatakoltam, hogy jó legyen, de így kiadta. Nagyon szépen köszönjük neked is, hogy elhoztad a terméket, illetve hogy a család elhozta, és nagyon szeretettel várunk majd vissza az új autókkal, és baromi sok sikert az őszre, meg a téli szezonra. Reméljük lesz. Ja, igen, legyen siker. Úgy készülünk. Támogatónk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. A mögöttünk álló R8 az volt már itt, csak még akkor más volt a színe, vagy nem volt rajta zöld matrica. És igazániból azért kaptuk vissza az AMTS-től, meg Nokta Balástól, hogy menjünk vele 2 kört, mert ugye ezzel még csak 1 kört mentetek, kíváncsi vagyok, hogy ezzel majd hogy lehet szaladgálni. Ugye ez a V10, tehát ez a komolyabbik. Mit kell még tudni róla, János, hát ha nem látta mindenki az első menetet? Nézzék meg. Balázsnak valószínűleg, igen, mindenképpen nézzék meg. Ugye akkor nagy csatában volt a GTS Porsche-val, és ugye az fájt utána, mert ugye ők barátok is. Balázsnak már akkor fájt, hogy megverte a GTS Porsche. Azóta meg még elég sok minden megverte. Igen, azóta sok minden, tehát már kicsit szomorúan kérdeztem most, hogy hanyadik a listába. Úgyhogy nem tudom, mit várhatunk még pluszba. Azt mondta, hogy most talán jobb rajta a gumi. Reméljük, jobb állapotban van a pálya. Viszont nagyon meleg van, az nem feltétlenül használ a motorerőnek, de amiben ennyi lóerő van, lehet, hogy az inkább jó, még gyengébb, nem? Még elmartózható. Úgyhogy az egyetlen fájdalmas az elmúlt hetekből, amivel kapcsolatba kell hoznunk ezt, azt ugye még a Trophy R jó pár héttel ezelőtt, igen. Ami azért 1 tizeddel alá tudott menni. Csabi, ennek szemszögéből hogy nézzük? Más kategória. De az idő adott át meg, hogy 43-450 vagy 43-366. Nem tudom, tudunk-e jobbat menni igazándiból, de viszont nagyon élveztük annó ezzel a menést. Azért ennek a V10-es motornak annyira különleges hangja van, hogy már az önmagában egy szenzációs életérzés. Nyitott tető, süt a nap. Már csak gyorsan kéne menni. Most motor ezeknek azért sokkal kellemesebb a nyomatékladása, tehát a gázpedálással jobban lehet vele játszani. Aztán, hogy jobbat megy. Hát, meglátjuk. Játszátok le, és akkor nézzük meg, hogy milyen a dupla körön azóta már Shrekké változott autó. Menjél. Jánosom, akkor a Target. Target? Mi? Csak hogy úgy vezessek. 46-450. Ezt BZ mindig elmondja, mintha belül számolnánk. Vigyél kulcsot, mert lehet, hogy kell. Ja? Te szeretne a Forma egy ilyen hangot? Ajaj. Egyáltalán bármilyet. Igen, bármilyen hangot. Na, nézzük. A sebességadatot is figyelt. Próbálom nézni, főnök, hogy meddig érünk el. Te vagy az? 82. 82. Az jó. Az így nem rossz, mert az versenyautós adat. Igen. Olyan kis agresszíven megindult, na. Új. Ajaj. Össze-vissza vált. Föl le. Ebben benne volt a veszteség, és akkor finoman fogalmaztam. Hát, nem volt dráma, csak persze nem az ideális. Igen, az a standard már gyors autós. Igen, úgy tűnik, hogy a 112-113 tűnik a standard ilyen, az már olyan halad. Ő át akar menni. Vagy ahogy Rafi mondta, abban van akarat. Igen. Picit bennem maradt. Abban volt akarat. Abban volt akarat. Jó volt.
Hát lássuk. Hallgassuk. Első idő 46.393, összidő 1.28.142. 600. 600? Javult, tehát hogy Hoppá. látszik, hogy óriási különbség nincs, de ugyanott megyünk. Ugyanott megyünk. Ez egész jónak tűnik nekem így referenciának. Igen. Igen, ez azt kell mondanom, hogy ennyi lóerőből is, hogy ugyanezt így ki tudjátok autózni. És mondjuk ki, hogy jók vagyunk. Muszáj lesz. Igen. 600-addal jobb. Saját magánál. Jobb vagy, mint valaha. Jani szerzett egy pár ilyen 3D szemüveget a mozikból, meg ilyenek. Mozikban már tudunk menni. És adjál rágót, ma amúgy is büdös a szám. Na, ez a termés. Ez a termés a körnek. Ez én voltam az egyik féktávon. A vicces érzés volt, hogy valamibe bealakad a cipődnek, így valahova ide akadhatod be, és tudod, lépsz rá, és akkor valami így feszíti vissza. Jézus. Hát nagyon... Drága szemüveg volt? Nagyon... Ez a mozis, nem? 3D. Mozis, az semmi. Nagyon ott vagyunk, ahol eddig is, mert ugye 46.450-e volt, és most 46.393-at mentél, tehát egy 600-ad. Az első kanyar az hibásan lett teljesítve, ott elcsúsztam orral, de utána egész jól összeállt a kép, úgyhogy szerintem van benne azért egy... Váltást éreztem egyszer az énesből, hogy fölvált, levált. Igen, akkor meg ugye nem akart, rányomtam, nem váltott azonnal, és tudod, ilyenkor automatikusan így még egyet rányomsz, igen, és akkor meg felvált, és 2 lett. Tehát ott, akkor még egy hiba volt. Mert az első körben volt, tehát valószínűleg az is valami veszteség. Akkor Csabi, még 45-9-et lehet vele venni. De nem akarok nyomást helyezni rád. Igen. És talán neked már nem lesz a lábtérben annyi minden. Eddig ilyen 114, 115, eddig ilyen 112-113-ban mentek át ott a mérési ponton. Ezt a most itt már látod pont? Aha, ott egy ilyen kiíróban van. Mentős rekordot mentem már. Hát nem, mert a versenyautók az ennél jobbak, de utcai autóból mondjuk, hogy igen, ha ez megnyugtat. Ja, egyáltalán nem rossz. Eltért a kerék. Na halljuk, mit tudunk? 46-3-at kell? 393 volt a tiéd, aha. Első kör 45.805. Mondtam, hogy lehet 45 végén. 1.27.530. Az azt jelenti, hogy most már csak 600-adra van a haverodnak a Porsche-jától. Menjünk még vele, mi? Ez beadásban lesz, ugye? Nekem
kívülről is látszott, de az óra is azt mutatja, hogy igen, csak tudtál javítani. 45-805, ami 5 helyet javít, és így egyébként annó ugye nagy harc volt a GTS-es brigád között, így 600-ra van már csak attól a GTS-től, viszont megveri például az első Fábia időt, meg még a hangyászt is, úgyhogy ezzel azért markánsat léptél előre. Az első kör az jó volt, a második kör nem, ott szerintem már lehet, hogy az első nyomás nagyon elment, de ott az első körben nem volt ilyen szempontból hiba, szerintem a másodiknak ott az első fele az kicsit túl sokat akartam az autótól, és azt már ő annyira nem. Egyébként tetszett a mozgása, úgy ha sikerült elfordítani az órát, akkor gyönyörűen még a hátulja gázadásra pont egy finoman csúszik, úgyhogy nekem az kifejezetten tetszik. Még egy-két mozi szemüveg előkerült az utastérbe, de nem baj, nem szerettek ezzel moziba járni, egyébként megértem. Teljesen érthető. Semmi gond, meg egy számla van még benne, de nem baj. Nem fizetted ki. Nem fizettük ki, úgyhogy nem, jó volt, nagyon jó. És ez a V10-es hang, ez szerintem megunhatatlan. Meg az, hogy milyen szépen lehet szabályozni. Abszolút, gyönyörűen. Tehát és nem az egyszer csak beléd rúg, hanem gyönyörű, amennyit nyomsz, annyi jön. Igen. Nagyon szép. A Seat sportos márkájának SUV-jával Csabi birtokol minden értéket. Jani görbéi eléggé elmaradnak most tőle. A rajtban Csabira 0,87 G terhelődik, míg Janira csak 0,65, majd Csabi éri el a 60-at gyorsabban 2,597 ezred másodperc alatt, ami manapság már nem meglepő egy erős szabadidőautótól. Az első körön a két pilóta kigyorsításai nagyjából megegyeznek, és a második körre a tempók is kiegyenlítődnek. Jani fordul be minimálisan gyorsabban a második kör első kanyarjába 115 km/h-val. Érdekes módon a második körön csak 120-ig gyorsul Csabi, míg az elsőn 121,76 km/h, ezzel a legmagasabb elért sebessége, viszont a korábbi fékezés segít a sikánon átvitt tempón, és a maximális oldalgyorsulás itt 1,24 G. Az R8 VT Spider körei közül Csabi első körén sikerült minden értékből elérni már a maximálisat. A rajtok nem voltak eltérőek, mint a Cupránál, de Csabinak így is valamivel jobban sikerült, és 1,543 ezred másodperc alatt már el is éri a 60-at, ami elképesztően jó eredmény. Csabi a kör negyedétől kicsit jobban ráérez az Audi kezelésére. Az első körön el is éri a maximális sebességünket 134,4 km/h-val. A 2018-as R8-al csak 130,53 km/h tudott. Láthatóan most az R8-at már jobban merték használni a fiúk. A célegyenes mindketten 100 felett lépik át. Az első kanyarban Csabi bátrabb és 127-tel fordul a fehér aszfalton, ami barátok közt is félelmetes érték. Maximális gyorsulásunk megközelíti az 1 G-s értéket, a maximális lassulás pedig átlépi, egészen pontosan 27 századdal. A maximális oldalgyorsulás szintén elég magas, Csabinál 1,38 G. Urak, köszönöm a mai élményt, és nektek is, hogy itt voltatok, kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.